Zárunk bele egy kretek, és első illatra nagyon-nagyon erős fahéj illata van. Ennek is nagyon kellemes a füstje, és rögtön érezhető rajta a kellemes fahéjas íz. Akárcsak egy jó szivar, ugyanez a kretek is egy kellemes estéhez, egy jó ital társaságában, egy jó baráti beszélgetésnél kellemes kiegészítő tud lenni. A kreteknek azért kretek a neve, mert minden egyes beleszíváskor egy ilyen kisebb sercegő, karcoló hangot ad ki, nevéből adódóan kretekszerű a hangja.